Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit lehet róla tudni, mi van vele, általában véve, hogy megy a sora, milyen az élete, úgyhogy kezdjük is hozzá, mi újság ezzel az Excel. Mit lehet róla tudni? Hát lehetséges, hogy elég gyakran keveredik vitába, veszekedésbe, olyan dolgok miatt, amit talán korábban egyáltalán nem volt számára probléma, vagy pedig a környezetének fogyott el a türelme, és teszi szóvá azokat a szokásait, ami most már idegesíti őket, és emiatt ő úgy éli meg, hogy eltávolodik a környezetétől, és magára marad, és ezt ilyen nagyon nehezen éli meg. Na de megnézzük, hogy itt mit jelent itt ez az utazás. Mit tudhatunk meg még erről bővebben, minek hatására történik itt ez a... Lehetséges, hogy neki valamilyen lelki betegsége van. Hát úgy értem a lelki betegséget, hogy nyomja valami a lelkét, a szívét, és ez időről időre megmutatkozik, vagy legalábbis időről időre elfelejti fölrakni az állarcot. Most ez jön itt közbe, hogy megmutatja az ő igazi arcát, és nem tetszik a környezetének. És ezért is ebből erednek ezek a viták. Na nézzük a bosszúságot. Hát amennyiben itt egy olyan hármas kapcsolódásról van szó, vagy vagy egy olyan dologról lehet a háttérben, ami állandóan napirenden van, ott a környezetében, vagy az új helyén, esetleg a veled való találkozásnál. A lényeg az, hogy ő neki ezek hatására vannak ezek a pillanatok, vagy jönnek azok a pillanatok, amikor ő elfelejti fölrakni az állarcát, és megmutatja a valóját, vagy nem elfelejti, hanem úgy döntött, hogy tovább már nem alakoskodik, nem színészkedik, hanem ha nem tetszik valami, akkor azt úgy őszintén megmutatja. És ebből adódik a sok-sok problémája, a vitája, hogy megmutatja, hogy ő valójában mire vágyik, vagy elmondja, hogy mire vágyik, és akkor ez hát teljesen szokatlan a korábbiakhoz képest, szokatlan lehet, és akkor így ebből veszekedés jöhet. Na nézzük még itt ezt a katonatisztet, mert ez ugye utalhat arra is, hogy eltávolodik onnan, de utalhat arra is, hogy anyagi veszteségek érik, vagy a munkahelyi veszteségek érik. Hát itt igazából bármelyik lehetséges, de mindenképpen a szívének kedves személy, akár te is lehetsz, veled is összefüggésben van, hogy lehet, hogy ti beszéltetek meg olyan dolgokat, amit ő nem tud megtartani, és ez az ígéret, ez komoly súlyként nehezedik rá, és ezt így zavarja. Tehát, hogy emiatt is lehet benne itt ez a probléma, ami arra készteti őt, hogy már ne mutasson mást, mint ami ő valójában, mint ami belül van. Lehetséges, illetve vannak olyan helyzetek, amikor az ember egész egyszerűen belefárad abba, hogy a környezetének mindig a jobbik arcát mutassa,
vagy azt az arcát mutassa, amire azok vágy, vagy a környezete vágyik, és amikor megmutatja a valóját, akkor pedig hát nem tetszik. Ez tipikusan az az eset, amikor egy párkapcsolat elkezdődik, és minden nagyon szép és jó, és eltelik 8 hónap, 1 év, és elkezd egyik vagy mindkét személy látni a másikat, és elkezd észrevenni a hibáit. Mert ez alatt a 8 hónap alatt, a Vénusz hatása alatt igazából nem a másik személyt látjuk, hanem rávetítjük azokat a kívánságainkat, amiben ő egy picit hasonlít hozzá, és akkor úgy gondoljuk, hogy akkor mindent ő tud. És amikor ez eltelik, vagy eltűnik ez a káprázat, ez a kábulat, akkor elkezdjük látni a másikat, és ott van bennünk a szeretet, és ott van minden, csak hát látjuk az igazi valóját is. És például amikor ilyet hallok, hogy valaki azt mondja, hogy de hát nem tudom elengedni, mert hogy szeretem, olyankor érdemes megvizsgálni ezt a vetületét, hogy mit szeret benne, illetve hogy valóban szeretet van-e, vagy csak ehhez az illúzióhoz való ragaszkodás, mert hogy hát ha egyszer szeretett, vagy egyszer olyan jó volt, akkor újra jó lesz. Csak ugye mögött mindig, minden kapcsolatnál úgy van, amikor ilyen mély, vagy ilyen nagyon érzelmes lesz, ilyen nagyon szerelmes időszakkal kezdődik, hogy ott ez a káprázat időszaka van, és az elmúlik. És az nem jön vissza, hanem csak úgy magától, csak azért dolgozni kell. És itt ez mutatja ez nekem, hogy persze ez hosszabb távon is így van, hogy amikor rájövünk, hogy mi csak olyan szerepeket játszunk el, olyan arcunkat mutatjuk a környezetünknek, a párunknak, ami nem is mi vagyunk, sőt, időnként el is felejtjük, hogy nem is mi vagyunk, mert már annyira hozzászoktunk, hogy csináljuk, csak aztán jönnek a kiábrándító 40 fölötti évek, amikor arra késztet bennünket az univerzum, a teremtő, hogy akkor tessék, mutassátok meg magatokat, és akkor elérkezhet ez a pillanat, amikor belefáradunk abba, hogy mást játszunk, más szerepet, mint akik vagyunk, és akkor fordul elő ez az állapot, hogy megkísérli, hogy mit szólnak hozzá. Én is szoktam ezt tanácsolni, megmondom őszintén, azért, mert ez még, már úgy értem, hogy így a 40-es időszak, az még az, amikor érdemes kideríteni, hogy most bennünket szeretnek, vagy csak azt, amit eljátszunk. Például akik úgy érzik, hogy ők túl sokat tesznek egy kapcsolatba, akkor náluk ezt érdemes ilyenkor kipróbálni, hogy most mit szólnak ahhoz, hogyha ő nem úgy viszonyul hozzá. És ő most valami ilyesmit csinál, ez a személy, ez az ex, ott, ahol ő van. Na de megnézzük, hogy hogyan kapcsolódsz te vele ebbe a dologba. Tehát a kérdésünk az, hogy ez az ex a néző iránt mit érez. Hát jó, akkor legyen, mit érez ez az ex a néző iránt? Milyen érzései vannak ennek az exnek a néző iránt? Milyen érzései vannak? Mit érez? Hát úgy látom, hogy azért egyes esetekben nagyon szenvedélyesen szeretne veled találkozni. Pontosabban nagyon szeretne veled egy szenvedélyes találkozót. Ez így pontosabb. Ugyanakkor el is bizonytalanodik tőle, hogy ez mennyire jó ötlet. Eszébe jut, hogy talán nem, mert hogy akkor az most nem biztos, hogy az ő őszinteségi rohamával esetleg nálad mit okoz. Például az, hogy hogyan reagálsz te
arra, hogy ő most veled őszinte, és kimutatja ugyanúgy a tiszta önvalóját, mint ott a másik kapcsolatban. És egyes esetekben pedig nem kellemesen gondol rátok, és akkor ezt így nem részletezem. Na, de nézzük akkor itt a látogatást, hogy arról mit tudhatunk meg a látogatásról. Látja, hogy a kevés pénz az, ami akadályként fölmerül köztetek, lehet, hogy távolságban, vagy lehet, hogy ő esetleg olyan módon szeretne jönni, mint egy gavallér, aki elvinne téged valahova, aki valami szépet szeretne ajándékba hozni, de nincs hozzá meg a kellő anyagi háttere, vagy az is lehetséges, hogy ő szeretné szavakban elmondani azt, hogy ő mi van benne, csak nincs meg hozzá, vagy úgy érzi ő, hogy nincs meg benne azok a készségek, hogy ő ki tudná fejezni mindazt, amit belül érez. Ez is elképzelhető, mind a kettő. Tehát vagy nincs pénze, és azért ezt talán nem is kommunikálja, vagy pedig hiányzik belőle az ő értékelése szerint a szép szavak kifejezésének képessége. Na nézzük a hamisságot. Lehet, hogy itt tulajdonképpen a hamisság mögött, vagy a bizonytalanság mögött olyan érzések vannak, amelyekkel ő nincs kibékülve, amelyeket ő nem akar magában érezni, nem akar magában tudni, sokkal inkább ilyen könnyedre akarja venni ezt a kettőtök kapcsolatát, nem szeretné újra elmélyíteni, inkább csak ilyen könnyedet szeretne, de mint látható pillanatnyilag ez nem így van, hanem itt sokkal mélyebb van, és ő hát lazán akarja venni, mondjuk így, az érzéseket. Na, és akkor megnézzük akkor azt, hogy mit gondol veled kapcsolatban. Szóval ez az ex, mit gondol a nézővel kapcsolatosan, ez most a kérdés. Milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban? Milyen gondolatai vannak? Mit gondol veled kapcsolatban? Lehetséges, hogy azt gondolja, hogy a mindennek dacára, minden veszteség, minden nehézség, minden probléma dacára te hűségesen kitartasz, és te ezt kommunikálod is felé, vagy pedig azt kommunikálod felé, hogy ő neki valaki más fontosabbna, és akkor itt az özvegyasszonyra kérek. Hát igen, ez a második eset, tehát amikor te azt kommunikálod, hogy ő neki, hogy ő valaki olyannak a szavára ad, aki iránt ő sokkal nagyobb kitartással van, akkor ő neki az is eszébe jut, hogy bizony ez a kapcsolat, a kettőtök közötti kapcsolat megsínli
ezt az egész gondolatmenetet, és azt is lehet ebből még látni, hogy ha van neki a másik kapcsolódása, ahol ő most van, akkor ott ez a kettőtök dolga, az ott napirendi téma lehet, és ez is okot adhat arra, hogy ők vitázzanak, veszekedjenek. És akkor nézzük a halált, mert hogy itt, amit akartam még ezzel kapcsolatban mondani, hogy ugye, hogy ő már nem akarja játszani azt a szerepet, amit régen játszott otthon, az ő jelenlegi környezetében, és pontosan itt a halálnál azt érzem, hogy azért valamiféle között van hozzá, hogy ő nem akarja már azt a szerepet játszani. Lehet, hogy te mutattál meg neki, hogy őszintéséggel is lehet egymás iránt lenni. Még akkor is, hogyha nem tudjuk, hogy a másik hogyan fog reagálni. Tehát, hogy olyan, mintha te megmutattad volna, hogy van ilyen bizalom, hogy a félelem dacára és lehet őszintén kommunikálni, és az sokkal értékesebb ez a fajta kommunikáció, mint hogyha csak a jó dolgokat mondjuk el a másiknak. Na és a veszteségre kérlek szépen. Az is lehetséges, hogy veled kapcsolatban még arra is gondol, hogy ha te túlságosan kimutatod az érzéseidet, hogy te túlságosan mélyen szereted őt, és ezt ő érzi, és nem mutatod ki, de ő érzi, akkor ez bizony neked okoz fájdalmat, de ez ő neki nem túl jó, ez őt elriasztja. És igen, tehát amikor van, biztos hallottátok már azt a kifejezést, hogy agyonnyom valakit a szeretetével, hogy akkor ez így olyan, így a gondolataiban ez is megjelenik, hogyha nálad ez igaz, hogy láttad néha azt, hogy ez az ex időnként elhúzódott, vagy egy idő után hátrébb lépett, akkor az azért lehetett, mert sok volt neki az a szeretet energia. És akkor pont egyik nap beszélgettem erről valakivel, hogy hát hogyan lehet az, hogy valakinek sok a jóból, az úgy lehetséges, hogy ő neki egész életében egy sokkal másabb környezetben kellett élnie, és nem is tudja, hogy te miről beszélsz. Tehát nem tudja, hogy amit te jónak nevezel, hogy sok a jóból, hogy az tényleg jó. Az neki egy ismeretlen dolog, egy idegen. Az olyan, minthogyha te a magad világából egyszer csak azt mondanák neked, hogy gyere Amerikába, egyedül, egyszál magad, belevágnál-e? Nem tudod, hogy milyen Amerikában élni. Mondják, hogy jó, de semmit nem tudsz róla. Azért kíváncsi volnék, hogy hányan vágnátok bele, hogy csak úgy nekiindulnátok a nagyvilágnak, arra az egy szóra, hogy hát jó lesz az, gyere csak, tudj nyugodtan. Ő is így éli meg. Nem tudja, hogy te miről beszélsz, mert neki más a komfortzónája. Ő neki olyan a gyerekkora, vagy például az is előfordulhat, hogy te szeretnéd megmutatni neki mindent, amiből ő kimaradt. Nem tudj vele mit kezdeni. Neki először föl kell fejlődni, vagy úgy kell fölfejlődni, tehát hogy meg kell ismernie egy másik életet, és utána tudja befogadni azt, amit te mutatsz neki, egy más dolgokat. Tehát előbb nyitottá kell válni, és ezért van az, hogy amit nem értünk, nem értenek meg sokan, hogy a másik személy nem tudja értelmezni, amiről beszélünk, mert neki más volt a közeg, ahol ő felnőtt. És itt ilyesmi is itt lehet a háttérben, hogy azért sok neki a te szereteted, mert ő ezzel nem tud mit kezdeni. Hát aki soha nem kapott szeretetet, az nem tudja ezt kezelni. Akinek van egy olyan belső vagy belső gyermeki sérülése, hogy ne érez, mert a szülei
állandóan olyan szituációkat kreáltak, amiben ő azt tapasztalta meg, hogy őt nem szeretik, és neki sem szabad kimutatni a szeretetét, mert hogyha ő kimutatja a szeretetét, akkor az baj, az bűn, és másik végletben pedig, hogy ő hiába tette ki a lelkét, vagy teszi ki például most is itt az ex-nél, vagy abban a környezetben a lelkét, mégsem szeretik, ez egy belső gyermeki sérülés, és ez nem fog magától meggyógyulni. Semmikor. Ezért nagyon kőkeményen meg kell dolgozni, és ha úgy távozunk ebből a világból, hogy ilyen sérüléseket nem gyógyítunk meg, akkor az csak rosszabb lesz a következő inkarnációba, és sokan azt mondják, hogy hát ugye nem tudják eldönteni, hogy van-e vagy nincs, de hogyha már itt vagytok, és nézitek, akkor tudjátok, például ezt a kártyakirakást, akkor tudjátok, hogy van valami más. Akkor van egy másik világ is létezik, és hogyha létezik egy másik világ, azért ott van elszámoltatás, ott van számonkérés, hogy na mit kezdtél vele az életeddel. És őt nem fog számítani, hogy mostan másikra mutatok, hogy de hát én szeretni akartam őt a sajátoddal. Na és így erre mondom azt, hogy neki is, és mindenkinek például ezzel az érzelmi sérülésével meg kell küzdenie, mert csak így tudjuk ezt ledolgozni, illetve csak így tudja ő is megtapasztalni azt, hogy milyen az igazi szeretet. De van számtalan ilyen probléma még, például amikor valaki gyermekkorában, a matematikában, a szöveges feladatok értelmezésénél nehezen boldogult, azoknál mindenkinél szinte 100%-ig biztos vagyok benne, hogy a ne gondolkozz parancs működött, amit a szülők teljesen automatikusan adtak át nekik, és ez a munkahelyén most úgy jelenik meg, hogy nem érti, hogy milyen feladatot kell, állandóan lecseszik, mert hogy ő nem jól csinálja meg, nem is érti, hogy most miért nem jó ez a főnöknek, hiszen ő azt csinálta meg. Szóval, és akkor így egy munkahelyről munkahelyre megy, hiába megy, mert mindenhol hasonló problémákat találja szembe, de ennek mindnek, de ugyanez a párkapcsolatban ott is megjelenik, hogy nem érti meg, hogy mit akar a másik, mert hogy gyermekként ezt tanulta meg. Na hát ilyen gyermeki sérüléseket lehet kezelni, és ő olyan, mintha ő valahogy vagy ösztönösen, vagy jár ilyen kurzusra, vagy ilyen tanfolyamra, de olyan, mintha ő pont eznek a feldolgozásában lenne, mert akkor szokott jönni ezek az időszakok, hogy akkor egy-egy állarcot levetünk, mert egy-egy dolgot kitisztítunk magunkba. Na de megnézzük, hogy hogyan alakul a kettőtök kapcsolata a következő 1-2 hétben, úgyhogy a kérdés az, hogy ez az ex és a néző kapcsolatában mi várható a következő 1-2 hétben, mi lesz fog-e közeledni ez az ex, fog-e itt bármi történni kettejük között. Lesznek lehetőségek, olyan lehetőségek, amelyek ilyen váratlanul adódnak, amelyek megszakítják a köztetek lévő távolságot, de én nem azt látom ebből, hogy ezzel tudtok is élni, vagy ő akar élni, sokkal inkább az ellenkezőjét. Na nézzük ezt az özvegy férfit. Igen, erre gondoltam, ezt éreztem az előbb, hogy ő inkább elnyomja magában ezeket a késztetéseket, és a lehetőségekre sem akar odafigyelni, mert elnyomja magában a vágyat, illetve arra hivatkozik, hogy nincsen rá fedezete, nincsen rá lehetősége. Most a halálra is kérnék szépen még.
itt megint az jön ki, tehát, hogy itt az otthonában olyan átalakulások vannak éppen folyamatban, amelyek vitákat gerjesztenek. Tulajdonképpen azok a szokások, vagy amit az elején mondtam, ugyanazok a problémák, azok a viták folytatódnak tovább, tehát azt látom, mint hogyha ő kitartana emellett a szokása mellett, hogy újabban megmutatja az ő valódi arcát, újra és újra, és ez mondjuk nem nagyon tetszik, ez az új szokás otthon. Még a katonatisztre kérnék szépen, hát ha ez ilyen munkát jelent. Lehetséges, hogy emlékeztetik őt arra is, hogy milyen kötelezettségeket vállalt ő a kapcsolatban, hogy kettőn múlik egy kapcsolódás. Lehet, hogy arról van szó, hogy neki, ha nem kapcsolatról van szó, hanem a családjával szemben neki milyen kötelességei vannak, és hogy ő egyszerűen azt nem szállhat ki, mert ő azt vállalta, azzal, hogy oda született, tehát, hogy ez ilyen manipulatív szónoklatok, mondjuk így, azok ott fogatartják, ott lebékjózzák abba, ahol jelenleg van. Úgyhogy nagy előrelépést azt így nem nagyon látok a kettőtök viszonyában, de köszönöm, hogy itt voltatok, és köszönöm, ha megírjátok a kommentbe, hogy mit gondoltak, és köszönöm a lájkokat, a feliratkozásokat, és hogyha egyéni konzultációt kértek, vagy esetleg erről bővebbet szeretnétek erről a belső gyermeksérülésekről is hallani, és szeretnétek vele foglalkozni, ingyenesen a blog bejegyzésekben is olvashattok róla, a leírásban megtaláljátok a linket, ahol eléritek, de kereshettek egyéni konzultációért is, ezzel is mással kapcsolatban is várom. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!